Sziasztok gyerekek, ez itt a Mark Presents TV, és most egy gameplayt, amint a Minecraftot szeretném most kipróbálni, amúgy már régóta játszok vele. Hát, vágjunk is bele. Hardcore első rész. Világ létrehozása. Mi legyen a neve? Semmi. Ez jó név, semmi. Hardcore új világ létrehozása. Ne várjunk. Szerintem én befejeztem a főnök kritikust. Ja. Főnök kritikus. Amúgy a másik csatornánkat is megtekinthetitek zárójel Józsival. Az a Racing alatt is tényleg, hogy leírom leírásba. Kurva lassan szólt. És pont egy vízbe kellett dobni. Na hát kezdjünk is bele, vágjunk bele. Én így szoktam keresek főmodot, itt van már egy, legalább 3 vagy 2. 2, 3. Nem szeretem azt a fát. Én így vagyok, ha nem szeretem azt a fát. Csúnyam. Fúj. De csak ilyen fa van. Jó van, mondtam. Jó, nekem. Egy kutya. Jaja, na. Hát ez a csatorna kezdete lassan meg lesz a 10 megtekintés. Lassan, de biztosan. Én úgy szeretem egy izét kezdeni, hardcore-t, hogy sok legyen. Ja, az jó, sok fa. Lóve fa. Egy pillanat, gyerekek. Egy másodperc. Na, itt vagyok, csak el kellett intéznem valamit. Be kellett engedni a kutyáját. Azért, mert tegnap is majdnem 50 fok volt. Hűvösben lesz 39, 40. Ja, be kellett engedni. Ja. This is the iPhone. Na. Meddig vágja még ezt el? Jó, az nem is érdekel, most már csak gyakjuk kéne keresni, hogy tudjak aludni. Nem hiszem el, hogy nem találok egy bárányt, például bárányt, érted? Hoppá, bocsánat. Nem is szóltam. Sziasztok, báránykák, hát mi van veletek? Egy bárány, puszika. Amúgy, ha kérdezitek, ezt pont 8.4 járják. Szia, mi van, ha nem legelésültem már, ha meghaltál? Még nem, de most. Tök! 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 Haha, amit ez tök! Hogy? What? Tök! Nem tök! Na akkor, ezt fordítjuk fel, ja, van egy enchanting table, egy portázsasta, meg egy ház, de hova kéne házat építeni? Ide közeli van egy itt van sok. Lehet, hogy ide felrakom a házat. Hát ide nem. Van sík, ja, amott van síkság. Mindjárt meghalnék mondjuk. Kell egy barkát, lassan. Add ide.
víz. Ja, meghalok a kaja miatt, kajak. Az előző videó az nagyon szar lett, mert azt elmentem bányát, és egy valamit láttam. Köszönöm. Kerülj, addig még szerválnak bárány. Megyünk okosak, és ha el... Tehén! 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 Egyre jobban! Hát beszorított a tehén. Oké. Hát, ezt már nem kapom. Kétsük. Ja, ide fogjuk a házat telepíteni. Csak kell egy ilyen cuccos, amiben izélni. Ide fogjuk lerakni a házat. Lehet, hogy lesznek még mások is ebbe a csatornából. Ja. Túlzottan meg nem híres, nem is azért videózok, hogy híres legyek. Azért, ha jó sokak hozzak. Amúgy én Isti miatt kezdtem a videózást. Isti jó is, szerintem. Vagy? Hogy csináltam? 3 itt kezdtem. Csak gyors így összedobok a csávot. What? What the hell? Adó. Jó. Hol megy? Hát nem. Bebónálja. Ja, így. Így. Ja, ágyat kéne. Így. Na megvan minden. Jó. Ilyet csinálni. Ráérősen. Ezt kell. Ez mindenképpen kell. Ezt is van. Ja, szerintem kicsit untatlan. Nagyon szar lett szerintem az a spoileres videó. Úgy döntöttem, hogy gameplay-eket csinálok. Lesz Untold Cségó. Hát abból csak játszom. Ja. Ja, meg ilyenek. Meg akár veszek is játékot, ha úgy gondoljátok, hogy legyen gameplay. Ja, izgulok egy kicsit, hogy gameplay. Szerintem hallatszik a hangokból, kicsit halkan beszélek. Kell venni majd mikrofon. Ja. Vagy ha néztek, akkor mindjárt tudjuk-e valamit.